Azt tapasztaltuk itt reggel az utolsó kampányrendezvényünkön járva, hogy az emberek nagyon bizakodóak. Sorra jönnek hozzánk, várják, hogy változás legyen. Az április 8-i választásokat megelőzően dr. Gedei József országgyűlési képviselőjelölt közel 30 helyszínen tartott lakossági és utcafórumot, hogy ismertesse pártja programját és felhívja a kormánypárt mulasztásaira a figyelmet. A közreműködést az országos és a helyi média munkatársainak is megköszönte. Tudjuk, hogy nem könnyű a helyzetük és a szeretük, mint hogy a helyi sajtói sem, hiszen a finanszírozás egy része a városvezetők kezében van, és a városvezetők elvárják azt, hogy bizonyos műsorok szerkesztése az ő kívánságaik szerint alakuljon. Azt gondoljuk, hogy ez a választások tisztaságát, szabadságát alapvetően befolyásolja. Ez a befolyásolás olyan erős a DK-s képviselőjelölt szerint, hogy a sajtószabadság már csak mint fogalom létezik. A kampányrendezvényeinken alapvetően az volt a célunk, hogy elmondjuk, hogy mi a programunk. Az volt a célunk, hogy a valósághoz híven tájékoztassuk a városlakókat, és száfoljuk azokat a kormánypárti véleményeket, miszerint túlteljesítették az ígéreteiket. Március végén Gyurcsány Ferenccel a párt elnökével közösen megrendezett fórumon is, őket idézve, három bugyuta fideszes hazugságra világítottak rá. A másik pedig a helyi plasztikus, hiszen egy komoly programigéret elmaradásáról van szó. Egy volt ezek közül a meg nem épült elkerülő út. Pócs János országgyűlési képviselőjelölt állítását, mely szerint Budai visszalép Gedei javára, ezt is cáfolták. A Jobbikkal semmilyen fajta formális vagy informális, személyes vagy közvetítőn keresztüli tárgyalás, kölcsönös vagy egyoldalú visszaléptetésekről nincs. Így van ez a jásságban is. A kampányidőszak finisében dr. Gedei József úgy véli, sikerült a városlakók szemét felnyitni, kiemelni a Fidesz meg nem valósított ígéreteit. A nyilvános vitára nem került sor, amit szintén nehezményez a képviselőjelölt. Azt gondolom, hogy aki a párbeszédet kizárja, az a másik felet akarja elhallgattatni. Azt érzem, azt tapasztalom, hogy a hatalom, a városvezetés az ellenzéki jelölteket el akarja hallgattatni. Ez azonban nem sikerült. Nagyon sokan, ahogy mondtam, szimpátiával fordulnak irántunk. A helyi képviselő jelölt sajtótájékoztatóján elmondta, minden eddiginél fontosabb véleményünk kifejezése. Így a járság lakóit arra buzdította, minél többen éljenek jogaikkal, és a legjobb belátásuk szerint x-eljenek vasárnap a szavazólapokon.